oda turkálja meg a vadmalac. Induljan, testvérem! Oda vezetlek, nézed a térképet, te a piros Zsiguliban vagyol most. Ó, de szépen nézek ki. Az anyám úrisztenit. Nem magaddal foglalkozz, mostan induljál el! Egyenesen, mint a lóhúgyozás! Figyelj! Lassítsál! A dévla adja rád az utolsó kabátot, kanyarodjál majd jobbra! Jobbra? Hé, merre? Jobbra, Dick! Az a jobb kezed, amelyiken a 15 aranygyűrű van! Ja, hát tényleg. Oly, tisztára úgy szillog, mint a igazi rész lenne, de gyönyörű. Na jó van, most nyugodj meg! Mostan csaljál 4-esbe, menjél gyorsan, hadd lobogjon hátul a No, Fera, Matrica. A saroknál meg menjél balra. Hát rohadjál meg, hogy rakjam már 4-esbe, hogy a Dekutból kapja a karácsonyi ajándékot. Hát így ezen csak 3 szebesszék meg a kontra tipi, tabaraba, tibi. Na, ne tipiszél, mert itt döglünk meg, az biztos. Dick ez a csávó. Akkor 3-asba balra, mondom, a saroknál balra. Hát most az agyát hétszetszék itt melyik barra? Hallgassál rám, a varjú mondja meg a szemednek, hogy csecsebogyó. Hát tolassál vissza! Hát ide figyeljél, ne ugasszál te nekem! Te, hát nézzél a szemedbe, látni akarom a szemedet, ha nekem ugatol! Hát hol vagyol te, kocsidevla? Ne tekergesd a fejed, itt nem vagyok a csomagtartóban, ahol rendesen a dinnyét tartod. Ja? Na, akkor még kusszoljál az anyádat! No most figyelj, már közel vagy, drága testvérem, 300 méter múlva jobbra! Tudtam, már égetik le a testvérek a vasúti kábelről a szigetelés! Érzem már a szagát, jó, de jó kis kábel lesz ez! Na most megnyugodhatunk, meggyöttél! Adjál egy új címet meg egy üveg pálinkát, most hazavezetlek! Jó lesz!